Szia, szép napot, üdvözöllek, én Petrik Balázs vagyok innen Királyrét Szokolyáról, és hogy mit keresek én itt? Hát kérlek szépen, én egy lakodalomba jöttem most zenélni. Van egy zenekar, akikkel szoktam évente vállalni X mennyiségű lakodalmat, de én egyedül is elmegyek, akár hova hívnak, születésnap, névnap, egyéb házi mulatság, stb. Úgyhogy Királyrét Szokolyán vagyunk ezen a késő őszi napon, szép szombati napon. Itt körülöttem az erdő, csodálatos szép avarral, mindennel, ugye már fák sajnos meg vannak kopaszodva, de hát aludni készül a természet, és szeretettel köszöntelek ezen a minden politikától és egyéb stressztől mentes oldalamon, a petrikton.com című oldalon, és ezúton is szeretném megköszönni ezt a sok megosztást, amit legutóbb adtatok, még a kimitudos elbeszélésemre. Nagyon jól esik az ilyen, és csodálkoztam is, hogy ennyi őtöket érdekli az, hogy én ki vagyok, mivel foglalkozom, hogy én mivel is foglalkozom? Az embereknek a szórakoztatásával. De az az igazság, hogy van nekem egy paródia műsorom, amit szintén itt meg fogok osztani hamarosan, de most kicsit úgy térjünk rá már arra, hogy, mert szoktak engem azzal cukkolni, hogy nekem nincsen saját hangom. De igenis van saját hangom. Bizonyám, hogy van saját hangom, közben azért tekingetek, mert itt közben folyik éppen zajlik a mennyasszony vőlegény fotózása, ugye kiválasztanak egy megfelelő helyszínt, és akkor megy a fotózkodás. Elnézést kérek, hogy egy kicsit olyan fátyolos itt a kép, nagyon, hát eléggé be van borulva az ég, sötét, majdnem a sötét van már. Jönnek a hosszú téli esték. Több időd van neked is följönni az internetre nyáron. Tudom nagyon jól, hogy mindenki a vízparton teheti, vagy a szabadban, vagy nyaral, és akkor ott teljesen más elfoglaltság van. Na most egy ilyen, igen, visszatérve arra, hogy van saját hangom, hogy mennyire van saját, ez is a saját hangom, amit hallhatsz. Megkértek még nem is olyan régen, pár évvel ezelőtt Gyömrőn arra, hogy valamit énekeljek. Hát augusztus 20-án mi juthatott eszembe hirtelen? A Hazám, hazám, amit Simándi József vitt csodálatos hangjával sikerre, hogy a Bánk-bán című remek művel, Erkel Ferenc bánkbányával, és én ezt előadtam. Ezt külön neked ide megosztam, azt a videómat. Nem képzett a hangom, de nagyon szeretem, amit csinálok. Ez a lényeg, nagyon nagy tiszteletem van Simándi Józsi bácsi iránt is így. Volt szerencsém találkozni egyszer kedves feleségével. Vonyarc-Vashegyen volt egy ilyen bál, oda elhívtak paródiázni, parodizálós műsort adtam a kedves publikumnak, és kapcsolatba kerültem kedves Simándinéval, nem jut eszembe a keresztneve, és akkor udvariasan megkérdeztem, hogy nem haragszik-e, hogyha a kedves művészodat, a kedves férjét parodizálnám, és ő azonnal beleegyezett ebbe is. Mondhatom, hogy egy engedélyét adta arra, hogy az ő hangját parodizálja. De miről is szerettem volna még ma beszélni, hogy annyian kérdezték már életem során, hogy Balázs, te miért nem mész valamilyen tehetségkutató vetélkedőbe? Hát nézd, én kezdtem annak a Ki mit tuddal. Akkor folytattam a Humorfesztivállal. Közben ugye a Hackneyba jártam az egész országot, határon túlra is eljutottam, és hogy miért nem megyek bele ilyen. Hát ebben az évben hívtak egy tévéműsorba énekelni, ők kerestek, nem én ajánlkoztam. Óriási különbség. Szóval mennyire másabb, amikor téged találnak meg? Hát Istenem, hát fönn vannak a videóim itt az interneten, azon keresztül. Ez a Hungary Got Talent volt az egyik, ami június első hétvégéjén került, az első meghallgatás. Ugye én marha beleírtam magam abba, miután az a hölgy fölhívott, az főszerkesztő asszony, ugye úgy tudom, hogy ő volt az. Aztán először így ellenálltam, hát nézd, mondtam neki, én nem akarok már ilyen vetélkedőkben, annyi időpocsékolás, meg pofont kaptam, meg nem az én világom. Jaj, de Balázs, azért próbáld meg. Jaj, örülök, hogy nyitott vagy. Hát persze, én nyitott vagyok. Nyitott, mint a csicsolén. Na mindegy.
Na, szóval elmentem, betettek így a tömegbe, nem tudom hány ezredik sorszámot adták, vagy hány századikat, teljesen mindegy. 5 óra hosszámba került az, hogy ott vártam, és sorra se kerültem. Már végén kijöttek, hogy biztos, hogy ebbe a terembe kell jönni. Megfogtam magamat, aztán eljöttem haza. Nem sértődtem meg, de egy picit olyankor elgondolkodik az ember, hogy van-e értelme ilyen vetélkedőkre járni. Jó, biztos van értelme annak, aki még ki akar törni, de én hova törjek már ki? Nem azért, mert egy vénember vagyok, hanem nekem nem ez a világom. Akkor voltam én már elég ilyen vetélkedő, vagy bázangolista versenyen voltam, nótaénekes versenyen. Jó, elismertek, de nem az én asztalom, nem az én utam. Akkor hívtak egy ilyen kereskedelmi csatorna, direkt nem mondanom a nevét, egy kereskedelmi csatornába szintén egy fiatal hölgy talált meg. Igen, én vonzom a fiatal hölgyeket, és aludjanak velem, töltsenek velem el egy egész éjszakát, összezárva, ugye? Na, de most félretéve a komolyságot, félretéve a viccet, ugye? És behívtak, de ott már előnyt élveztem, mert rögtön kamera elé állítottak, felvették a Gianni Moranditól a In ginocchio tehát Io molia per me le tue carezze. Ezt a számot énekeltem, többek között, ugye magyar előadóktól is, és nagyon odáig voltak. Akkor kikérdezték a fél életemet, hogy mivel foglalkozom, mit csinálok jelenleg. Én elmondtam mindent, én egy őszinte ember vagyok. Aztán azt láttam rajtuk, hogy jó, tetszik, de te lehet, hogy nem ide való vagy, gondoltam én. Hát mire gondol az ember másra? 2 héten belül fogunk szólni mindenképpen, Balázs. Szuper vagy, nagyon jó vagy, még a paródiákba is belementünk, mert vittem én a pendrive-on paródiás anyagokat is. És akkor 2 hét múlva szólunk. Hát én naív hülye gyerek, meg eltelik 1 hét, 2 hét, 3 hét, 4 hét, már lassan 2 hónap, ráírok a hölgyikére, hogy akkor most ugye fogsz szólni. Hát mindenképpen szólok, persze. Utána ráírtam, hogy köszönöm, hogy kicsit olyan cinikusan, köszönöm, hogy szóltatok, tudod, és akkor nem tetszett, hogy legyek türelemmel, nem született még döntés. Hát az Isten áldja meg őket, hát június 6. 15-e óta, azért már hány hét eltelt? Most van november 21-e, számolt ki. Na hát, és akkor csodálkozzon az ember, hogy már hogy nem érdekli, meg csak időpocsékolás. Figyelj, ez az oldal azért született meg, hogy minél több emberhez eljusson az én műfajom, üzenetem, tevékenységem, művészetem. Ha kell, akkor eljuttatom 1 millió emberhez, 10 millióhoz, 50 millióhoz, akik értik a magyar nyelvet, főleg magyar ajkújakhoz szeretnénk eljutni, és el is fogok. Úgyhogy szeretettel üdvözöllek megint, nézd meg az alábbi videómat Simándi Józseftől, a hazám, de most Petrik Balázs előadásában, és akkor hamarosan jelentkezem. Köszönöm, hogy benéztél ma is hozzám. Kívánok neked nagyon szép napot, és jó egészséget. Petrik Balázs vagyok, szia!